Tisztelettel köszöntök mindenkit a mai adventi gyertyagyújtáson. Szeretném felkérni Bányai Gábor országgyűlési képviselő urat, hogy mondja el köszöntőbeszédét, majd utána gyújtsa meg a 4. gyertyát. Mikor elhagytak, mikor a lelkem roskadozva vittem, csöndesen és váratlanul átölt az Isten. Igen, tisztelt, kedves császártöltésiek! Karácsony szentesté előtt 2 nappal, advent 4. vasárnapján hálatott szívvel köszöntöm Önöket, és Ady Endre egyik legszebb versével, a világ egyik legszebb versével így szólítja meg a mindannyiunkat megteremtő Atyát, és az ő hamarosan lelkünkben mindig kopogtató, de mindig megérkezni akaró kedves egyszülöttjét. A karácsony megelőző várakozással azt gondoljuk, és azt is mondjuk, meg néha azt is tesszük, hogy tele van vágyakozással számunkra egy szebb, egy jobb, tartalmasabb lelki élet iránt. De mindannyian tudjuk, hogy rohanunk. Rohanunk fejetlenül, eszetlenül, azt gondolván, hogy az a plusz 1 óra, az a plusz 1 nap, az a plusz nem tudom mennyivel eltöltött felesleges idő, amivel nem a lelkünket, nem a bennünket, körülvevőket ápoljuk, hanem igyekszünk a pénztárcánk örömét megtalálni, hogy minél több legyen, még akkor is, mikor már majdnem mindenünk megvan. És a karácsony viszont nem ilyen. A karácsony az olyan, hogy tényleg csöndesen és váratlanul át kell, hogy öleljen az Isten. Erről sokunknak vannak tapasztalatai, nem csak a Isten tiszteleteken, a miséken halljuk, de reméljük, hogy a kopogtató, az ajtó előtt álló megváltó is, amikor be tud térni hozzánk, amikor éppen nem csuktuk ki az életünkből, akkor ő nagyon váratlanul is, de inkább csöndesen át akar ölelni bennünket. És éppen ezért én, ha nem szoktam ezzel éjjel-nappal villogni, nem is villogni kell, hanem talán inkább tenni, meg csendben hinni és imádkozni, de ez az egyetlen értelmes útja mindenkinek, az én hitem szerint, hogy hagyjuk, hogy az Isten csöndesen újra és újra átölelsen bennünket. És hogy 2 nappal karácsony szentesté előtt lehet-e változtatni? Mindig lehet változtatni. Hisz az élet maga a változás, és egy pillanat alatt minden meg tud körülöttünk változni. Meg tud változni a sorsunk, a gondolkodásunk is, meg tud változni a külsőnk pillanatok alatt, hogyha olyan ér bennünket, olyan baj ér bennünket, meg tud változni a világ körülöttünk, tud világítani, színes fényekbe borulni, de tud felrobbanni is. Bőven elég 2 nap arra, hogy az ember fölkészüljön arra, hogy méltó tisztelettel fogadja az új születése napját. És éppen azért, hogy nem villogni akarunk ezzel, és nem egy nyitottabb főtérre álltunk ki, és mutatjuk be ezt a mai kis ünnepséget az önök leányaival, fiaival, unokákkal, gyermekekkel, hanem itt kicsit elbújva a templom és az iskola árnyékába, hisz kettőjüket biztos nem kell hagynunk magukra. Kedves töltésiek, kedves vendégeik, igen, tisztelt polgármester asszony, amikor a saját nyomorunkból akarunk kitörni, és itt nem az anyagi nyomorra gondolok, mert az is fontos persze, az, mikor a lelkünket nem engedjük szabaddá válni, nem engedjük, hogy a világ terhei, a saját démonjaink, a saját bűneink, a saját bajaink hagyjuk, hogy eltiporjon, és ha nem hagynánk, ez a világ, itt az önök falujában, az enyémben is, a világ más részein is egy fantasztikus világot eredményezne, mint a teremtés történet leírja, mert látta az Isten, hogy ez jó. És ha ő azt látja, és saját képmására embert teremtett, köztük bennünket is, akkor biztos vagyok benne, hogy tudnánk mi ezt sokkal jobban művelni,
sokkal szebben, sokkal Isten emberként tudnánk élni az életünket. De ettől mindannyian, jó magam is távol vagyok. Éppen ezért van egy nagyon szép Reményik Sándor költemény Józsefről az ácsról, az a cím, hogy József az ács az Istennel beszél, ahol egy döbbenetes, egyébként ha belegondolunk, döbbenetes házasságban élő férfi és nő, akik az akkori világban óriási bűnnek számított, ma is még ezért járna az embernek fejmosás, vagy a rosszalló tekintet, hogy gyakorlatilag más gyermeke születik meg a felesége mélyébe. És hogy ezt hogy élt meg, kevesen gondolják ezt át, mi hívők, nem hívők, papok, nem papok, de gondolják el, hogy Reményik Sándor az gyönyörűen megfogalmazta, olvassák majd el, és ezzel szeretnék önöknek minden szépet kívánni karácsonyra, a mostani utáló 2 napra, és az azt követő, ki tudja hányszor, 365 napra, ami nekünk még ki van mérve, ami nekünk még hátra van, csak azért, hogy megértsük, hogy mi végre vagyunk itt a világban, hogy mi az életünk valódi értelme. Engedjék meg, hogy ezzel köszöntsem a község, a falu minden kedves lakóját, kicsiket és nagyokat. És köszönöm a türelmeteket. Kedves Mária, kedves József, kedves 3 királyok itt mögöttem. Tehát így ír Reményik Sándor Józsefről az ácsról, aki az Istennel beszél. Magasságos, te tudod, nehéz ez az apaság, amit az én szegény vállamra tettél. Apja volnék, és mégsem az vagyok. Ez a gyermek, ha szemébe tekintek, benne ragyognak nap, hold, csillagok. Anyja szemei, és a te szemeid, Istenem, a te szemeid azok. Gyönyörűséges és szörnyű szemek. Ó ismerősek, és ó idegenek. Ez az ácsműhely, ezek a forgácsok, mit tehettem érte? Mit tehetek? Én tanítottam fogni a szerszámot, mégis ráfogják majd a kalapácsot. Úgy félek, mi lesz? Most is ki tudja, merre kóborog, tekintetétől tüzet fog a műhely, tüzet a világ, s egyszer ellobog. Ó, jó volt véle Egyiptomba futni, s azután is óvni a lépteit. Fel a templomig, Jeruzsálemig, még egyszer elmaradt. Ó, jó volt, míg parányi rózsaujja borzolta szürkülő szakállamat. Ezüst nyomot hagyott már akkor is, komoly nyomot parányi rózsaujja. És most olyan más az útja. Vezetném, és ő vezet engemet. Csak azt tudom, a te utadon jár, magasságos. De ki tudja a te ösvényedet? Te vagy az Atya, én senki vagyok. Az evangéliumban hallgatok, és hallgat rólam az evangélium. És éppen ezért zárva gondolataimat, ad itt hozzám záró pillanatként az Úr érkezése versből, mert azt írja a legvégén, és megvakultak jó szemeim, meghalt ifjúságom, de őt a fényest, nagyszerűt mindörökre látom. Kedves töltésiek, kívánom, hogy Jóisten csöndesen és váratlanul átölelje önöket. Kívánom, hogy szívük teljék meg örömmel, békességgel, odafigyeléssel a párjuknak, a társuknak, ha vannak gyermekeik feléjük, ha vannak unokáik feléjük, ha vannak dédunokáik még végképp feléjük, egymás felé, a szomszéd felé, és az önök szeme is a hiúság miatt, ami elpette korábban, ne csak megvakuljanak, hanem hogy meg is nyíljanak. Halljon meg az önök ifjúsága is, de azért, hogy a fényest, a nagyszerűt önök is mindörökre láthassák. Ilyen karácsonyt kívánok Töltés minden kedves polgárának. Boldog karácsony, császár Töltés! Most szeretném felkérni az általános iskola második osztályát, hogy mutassák be betlehemes műsorukat. Karácsony közeledik, csend, nyugalom, béke, szeretet költözött az ember szívekbe. Az angyalok az égen glóriát zennek,
A földre jöknek, örömet hirdetnek. De nem volt ez így, ezért elmesélem, hogyan is volt akkor, milyen is volt régen. Milyen volt az első karácsony éjjele, amikor megszületett Jézus Betlehemben. Nagyon-nagyon régen egy messzi országban volt egy kis falu, Názáret. Ebben a faluban élt József és felesége Mária. Mária gyermeket várt. Egy szép napon messzi útra indultak, a császár parancsára el kellett menni Betlehem városába. Hosszú volt az út, sokat kellett gyalogolni. Hosszú az út, átpártom, süket a széjjel, keresünk szállás vakuknak, tésző kicsi széjjel. Van egy barlang nem messze, itt a város mellett. Magunk fajta szegény ember ott is megpihenhet. Vegyük, József, jó lesz nekünk az istáló vele. Fárasztan, vágyattan elindultak, szemük a sötétben, hajlék után kutat. Jaj, nehéz dolguk lesz, mert itt a pusztában nem laknak emberek, nincsenek itt házak. Azaz mégis laknak puszta pasztőrnépek, napi munkájukból hazaik most térnek. Éjszaka szállt a mezőre, dőljünk le már pihenőre. Okos beszéd, annyit jártunk, majd letörük már a lábunk. Az imádság után szépen lepihentek, békésen alszanak a pásztoremberek. Csorda a pásztorok, Mindől Betlehembe, csordát őriznek, éjjel a mezőbe, csordát őriznek, éjjel a mezőbe. Egyszerre nagy fényesség ragyogta be az estét, s angyalhat szállt alá részre. Nézték a pásztorok félve, megráttálva, megigézve. Kelj fel, pajtás, valami éneket hallok. Semmi, azt elrakok a kukajókon. Nem kokos, az évi síreket hallok. Látjátok azt a fényességet ott a távolban? Uram, ne hagyj angyalok! Mennyből az angyal lejött hozzátok, pásztorok, pásztorok, hogy Betlehembe sietve menvén, lássátok, lássátok. Jó pásztorok, ne figyeljetek, nagy örömet hozok nektek. Akit olyan régen vártok, az Úr Jézus földre szállott. Nem sémben, nem bársonyban, csak egy szalmás kis jászolban. Fényésre szép csillag szórja, énekünk az altatója. Ő az ég és a föld királya, siessetek mint hozzája. Kis faluskában, karácsonytól évféltájban, Fiú Istenem benned, mint kisgyermek született. Menjünk, menjünk! De hát mit vigyünk is Jézusnak? Viszák neki kuvalánkost. Én meg sajtot vagy a tejet, olyamomat adom vele. Drága ajándék helyett vigyük el szívünk és lelkünket. Most, hogy itt a boldog óra, örömhírre, angyal szóra, a pásztorok útra keltek, Betlehembe elsiet. Pásztorok, pásztorok örvendeznek, sietve Jézushoz Betlehembe, köszöntést mondanak a kisdednek, kívánságot hozott az embernek. Betlehemi istállóban szalmán fekszik ágyhelyett, szendereg egy kisgyermek. Pólyájával betakarja, énekével elringatja édesanyja Mária. Gyönyörű, szép, titokzatos ég, ékszemű gyermek, csöpp rózsalevél, kisdedként az édes úr, jászolában megsimul, szent karácsony.
Szépen körbe állnak, ott szerint szemültelnek, lehelnek rá meleget. Néma juhok nézegetik, párájukkal melengetik, most valaki halkan kopog, megérkeztek a pásztorok. Kis Jézus, égi gyermek, a pásztorok köszöntenek. Túrott, sajtot, vajat hoztunk, vedd szívesen ajándékunk. Szívünket és ráadásnak elhoztuk a Jézuskának. Köszönjük a kedves ajándékotokat, jó pásztorok! Eközben napkelet felől 3 király Gáspár elől, aztán megnyílt Boldizsár valamilyen jelre vár. 3 királyok, menjetek gyorsan Betlehembe, megváltó most született. És merre menjünk, hol keressük a helyet, el ne tévesszük, megtaláljuk, megcsodájuk, térde borulva imádjuk. Csillaga is tökös küldött im elébe. 3 király lépeget, képleli a kékeget, decemberi délután indultak a fényután. Vandukolnak csendesen, messze van még Betlehem. Már akkor most éleszek, nincs lámpás, nincs sorcsugár, kivigyázza merre jár Gáspár, menhet Boldizsár. Karácsonynak éjszakáján Jézus születése napján örüljetek, örvendjetek, a kis Jézus megszületett. Hirtelen kopogtatnak a királyok, már itt vannak. Adjon Isten Jézusunk, Jézusunk, 3 király mi vagyunk. Lánkot csillag átfelettünk, gyalog jöttünk, mert siettünk. Kis Jócska mondta biztos, itt lakik a Jézus Krisztus. Menj át a nevem, segítsétek Istenem. Isten fia, jó napot, nem vagyunk mi vénpapok. Úgy hallottuk, megszülettél, szegények királya lettél. Hát, benéztünk kicsit hozzád, üdvösségünk, égi ország, Gáspár volnék a féle, földi király személye. Adjon Isten megváltó, jöttünk meleg országból, földkolbászunk minden folyott, fényes csizmánk is megrajott, hoztunk aranyat 6 marékkal, többnél egész 6 fazékkal. Én vagyok a Boldizsár, aki szeretsen király. Rajtam nevet. Pirul, Mária, boldogságos kismama. Hulló könnyel záporán át, alig látja Jézuskáját. A sok pásztor mind muzsikál, meg is kéne szoktatni már. Kedves 3 királyok, jó éjszakát kívánok! Köszönjük az ajándékokat, pihenjetek meg nálunk, jó királyok! A jászolт mind körbeveszik, kis Jézuskát ünnepelik. Csillagragyog égiréten, s a jászolban fekszik szépen. Rongypoljával betakarva az újszülött kis Jézuska. Kis Jézus égvilágra, ő hoz áldást a világra. Harang zúgjon, ének zengjen, amit kérünk teljesedjen. Köly ne hújjon, seb ne fájjon, minden házban öröm szálljon. Békés, boldog karácsonyi ünnepeket! Köszönjük szépen ezt a szép műsort, most pedig szeretettel látjuk Önöket egy meleg teára és egy kis süteményre.